Hogy kerül sor erre a találkozóra? Végül is kora reggel, és úgy tudom, hogy nem minden előzmény nélkül román kezdeményezésre. Igen, hát a román fél többször felvetett, hogy találkozunk. Meg kell mondom, hogy a magyar küldöttség nem könnyen határozta el magát, mert tapasztalatok szerint az én találkozóknak túl sok hasznuk nincsen. Végül is azért döntöttünk úgy, hogy elfogadjuk a kezdeményezést, megítélésünk szerint azért tárgyalni kell. Különösen olyan viszonylatban, hogy nagyon súlyos problémák vannak. Egyetértés gyakorlatilag csak abban a kérdésben volt, hogy szomszédok vagyunk, és a két szomszédos nép érdeke megköveteli, hogy a viszonyunkat javítsuk. A magyar delegáció kifejtette azt, hogy gyakorlatilag csak a gazdasági kapcsolatok terén kielégítő a helyzet, politikai téren viszont mélypontra jutottunk. Az arabi csúcs találkozót követően érdemi lépésre nem került sor. Felvetettük azt, hogy egyetlen magyar javaslatra se kezdeményezésre nem kaptunk érdemi választ a román részről, illetve ezeket a javaslatokat elutasították. Egyetlen olyan témáról nem hajlandók tárgyalni, amelyek feszítik a két ország viszonyát. Konkrétan utazási könnyítések kérdése, a Történészvetés Bizottság működésének az elkezdése, a kulturális terület, hogy próbáljunk megállapodásra jutni kulturális kapcsolatok terén. Szóba kerültek azok a kérdések is, mint például a határmenti területeken az együttműködés fejlesztése, a magyar sajtótermékek, könyvek, kiadványok beengedésének a kérdése. Hozzá szeretném ehhez tenni azt is, hogy szóvá tettük, hogy nem kaptunk választ a nemzetiségi deklaráció tető aláhozására, amely végül is arra lenne hivatott, hogy megerősítse, hogy a nemzetiségek, tehát a Romániában élő magyar nemzetiség és Magyarországon élő román nemzetiség összekötő híd kellene, hogy legyen a két ország között. Ezen kívül felvetettük azt, hogy súlyosan terhel a két ország viszonyát az erdélyi magyarság helyzete, méghozzá a rosszabbodó helyzete. Egyértelmű álláspontunk szerint Románia ezen a területen nem teljesíti a nemzetközi kötelezettségeit, tehát azokat a kötelezettségeket, amelyek az ENSZ tagságából, a Helsinki záróokmányból és más nemzetközi okmányokból erednek. Tovább folytatódik, és ez nagyon súlyosan terheli kapcsolatainkat, illetve az erdélyi magyarság helyzetét, az úgynevezett településrendezési program, amelynek nyomán, amelynek következtében nem csupán egzisztenciálisan vált súlyosan a magyarság helyzete, hanem megsemmisítik az évszázados kulturális és minden más értékeiket. Felvetettük tovább azt határozottan, érvekkel, hogy az utóbbi időben egy széles körű politikai propaganda kampány bontakozott ki Romániában Magyarország ellen, amely kampány nem csupán meghamisítja a magyar törekvéseket, hanem megkérdőjelezi mindazoknak a változásoknak a létjogosultságát vagy helyességét, amelyek Magyarországon zajlanak, például a demokratikus fejlődés kibontakozása érdekében tett erőfeszítéseket. Ugyancsak súlyosan terheli a kapcsolatainkat az is, hogy az utóbbi hónapokban bizonyos katonai fenyegetőzések is megjelennek. Ilyen megnyilatkozások, kijelentések hangzanak el Romániában. Úgy ítéljük meg, hogy például az utóbbival kapcsolatban, mint a tudatos törekvés lenne az ellenségeskedés szítására a román részről. Végül is ilyen kemény magyar tárgyalófélen azt hiszem nem találkozott a román partner. Hogyan reagáltak erre?
Én azt hiszem, hogy nem is annyira a keménység, hanem a határozottság volt a jellemző. A elhatározottság mindezekben az élő problémáknak a felvetésében megnyilvánul. Román részről Nicolae Ceausescu hangoztatta, hogy mindezek a problémák, amelyeket mi felvetettünk, nem léteznek. Romániában tökéletesen meg van oldva a nemzetiségi kérdés. Nincs gond ezen a területen, sőt legjobban van megoldva a világon. Magyarságnak minden joga biztosítva van. És azok az állítások, azok a megnyilatkozások, amelyek Magyarországon elhangzanak, azok teljesen megalapozatlanul. Hiszen mi magyarok elfogultan viszonyulunk az itteni helyzethez, az itteni fejleményekhez. Erre mi javasoltuk azt, hogyha mi elfogultak vagyunk, akkor engedjék meg, hogy egy pártatlan nemzetközi szakértőkből álló delegáció jön Romániába, aki megvizsgálja a helyzetet, megállapítja a tényeket, úgy, ahogy ez a Genfi ENSZ Emberi Jogi Bizottságában megfogalmazódott. Ez a javaslat. Hát Nicolae Ceausescu hangoztatta, aláhúzta, hogy ilyen delegáció beutazására soha nem fog sor kerülni. Felvetette azt is, hogy Aradon javasolták a miniszterelnöki találkozót. Tény, hogy utána megerősítették Németh Miklósnak szóló meghívást, amelyre a válasz az volt, és ezt most is aláhúztuk, hogy készek vagyunk a miniszterelnöki találkozó lefolytatására, de csak abban az esetben az előbb felsorolt problémákat sorra vesszük, és valamilyen módon meg tudunk állapodni azoknak a megoldásáról. Meg kell mondanom, hogy az egész találkozót egy rendkívül heves vita jellemezte. Gyakorlatilag csak egy olyasfajta megállapodás született, például a település rendezéssel összefüggésben, hogy Nicolae Ceausescu megerősítette, hogy jön egy tanácsi delegáció. Mi ezzel egyetértettünk, hogy jön a tanácsi delegáció, viszont kértük, hogy ez helyszínen, főképpen Erdélyben tanulmányozhassa a település rendezési programot. Válasz erre az volt, hogy a delegáció programját majd ők fogják összeállítani. Most kérdés akkor, hogyha ez így zajlott le, és így ért véget, akkor volt-e valóban valami értelme leülni tárgyalni? Én nem vagyok különösebben optimista, kiindulva mostani helyzetből és a korábbi tapasztalatokból. De meggyőződésem szerint nincs más út, nincs más kiút a mostani helyzetből, mint